A Ganoderma, avagy ahogy évezredek óta nevezik, a gyógynövények királya. A Ganoderma, más néven Lingzi, az egyik legfantasztikusabb hatású gyógynövény a világon. Kínában, illetve Ázsia más országaiban már több ezer éve ismerik és használják, rendkívül hatékony gyógynövényként tartják számon. Olyan gyógynövény, melynek nincs mellékhatása, még hosszú távú használat után sem. Bárki fogyaszthatja, nincs ellenjavaslat, egyetlen betegség esetében sem. Javítja a szervezet általános állapotát, öngyógyító képességét, ezáltal karbantartja a testet és hosszabb életet biztosít. Tudományos kutatások és kísérletek minden szempontból megerősítették a Ganoderma pozitív hatásait, különös tekintettel vértisztító hatására. Javítja a vérkeringést és a sejtek minőségét. Lehetővé teszi, hogy belső szerveink rendeltetésszerűen működjenek, javítja a gyenge fizikai állapotot és erősíti az immunrendszert. A Ganoderma gomba összetevői kiváló élettani hatással vannak a szervezet működésére és ezáltal az egészségre. A Ganoderma alkotóelemei. Poliszaharidok. Fő funkcióik: javítja az immunrendszer hatékonyságát, antioxidáns hatású, csökkenti a koleszterin szintet. Triterpének. Fő funkcióik: csökkentik a koleszterin szintet, mérséklik a magas vérnyomást. Adenozin. Fő funkciói: gátolja a vérremezkék összetapadását, javítja a vérkeringést, erősíti az idegrendszeri funkciókat. Szerves germánium. Fő funkciói: javítja a sejtek oxigénellátását, javítja az immunfunkciókat. A vadon növő Ganoderma nagyon ritka és nehéz begyűjteni. Ha valaki véletlenül rá is bukkan, a hatása szinte mindig elvész a gomba öregedése miatt, hiszen olyan keményé válhat, mint a bőr. 1970-ben a Kiotói Egyetem Élelmiszertudományi Kutatóintézetének egyik technikusa, Mr. Yukio Nai sikeresen alkalmazta a spóra szétválasztó termesztési módszert a Ganoderma termesztésére. A módszert 1975-ben vezették be Ázsiában. Mivel a klíma és a talaj rendkívül kedvező, ez az eljárás mára széles körben elterjedt. Klinikai kísérletek alapján a Ganoderma a következő alapfunkcióinak köszönheti hatékonyságát. Csökkenti a vérben a koleszterin és a szabad zsírok mennyiségét. Csökkenti a vércukorszintet, visszaállítja a hasnyálmirigy működését. Csökkenti a vérben található lipidek számát és stabilizálja a vörös vérsejtek membránjait. Mivel a Ganoderma adenozin tartalmaz, csökkentheti a vérlemezkék felhalmozódását, bomlasztja a trombinokat és megakadályozza a trombózist. Javítja a mellékvesekérek működését az endokrin egyensúly fenntartása érdekében. Fokozza a szervezet természetes öngyógyító képességét és lehetővé teszi, hogy a szervezet erős immunrendszert alakítson ki. Megakadályozza a szövetsejtek elhalását. Megakadályozza a szenilitást a szervezet fiatalon tartásával. A Ganoderma fogyasztása modern, sok esetben egészségtelen életmódunkban hatékony megelőző szerepet tölthet be a betegségekkel szemben. A Ganodermáról rengeteg információ áll rendelkezésre az interneten különböző orvosi portálokon. Meghívójánál nyomtatott formában is rendelkezésre áll egy független, nemzetközi klinikai tapasztalatokat összefoglaló tanulmány. Köszönjük figyelmét!